Sokan úgy tartják, hogy az öregség egyenlő a magánnyal és a depresszióval. Mi melegek különösen tartunk a megöregedéstől. Vajon okkal? Most megy egy film, ami egy idős meleg férfiról szól, arról, hogy ő milyen magányos, és hogy csak egy kutya a társa. Úgyhogy így ez a kiinduló pont, de hát igazából egy csomó más témát is szeretnénk megbeszélni. Például azt, hogy hogyan lehet többek között a magányossággal megküzdeni időskorban, vagy akár fiatalabb korban is. Arról, hogy az időseket, azokat a társadalom az hogyan rekeszti ki, meg hogy létezik-e időskori szexualitás, és hogyha igen, akkor az milyen. Mukha ko na ba si Beyoncé? Pag nasagasaan ng pison si Beyonce at napisak ang mukha. Pwede ko ba siyang mahawakan? Nakakagat po ba siya? Siya hindi. Ako, oo. Öregnek lenni, marginalizáció, szerelmes öregnek lenni, kétszeresen marginalizáció, és szerelmes meleg öregnek lenni, aztán a végtelenségig marginalizált helyzet, és ezért nagyon brutális volt a film, de egyébként brutálisan jó. Melegként nehezebb életutat járunk be, én legalábbis egészen biztos nehezebbet jártam be, mint hogyha heteroszexuális lennék, mint hogy a film főhősének is, nekem is, és nagyon sokunknak azt gondolom, meg kell küzdenünk azzal, hogy elfogadjuk magunkat, ez az első lépés, ami nem megy mindig könnyen. A második lépés pedig az, hogy ha már magunkat elfogadtuk, akkor elfogadtassuk magunkat másokkal is, a szűkebb és a tágabb környezetünkkel. És ez a két feladat nagyon sok erőt elvehet más feladatok elől az életben, azt gondolom. De hogyha ezeken a akadályokon túl vagyunk, akkor onnantól kezdve ugyanolyan életet élhetünk, fiatalként is, öregként is, mint bárki más. Ugye benne vagy az eltitkolt években, a könyvben is és a filmben is. Mióta veszel részt a meleg mozgalomban? Hát körülbelül jó bő 10 éve. Akkor is már 62-63 éves voltam. Úgyhogy mire felfedeztem, hogy van ilyen. Az unokám olyasmit mondott nekem, hogy hát tudja, hogy ő vele baj van, mármint hogy így magatartási probléma. És hogy már nézte ilyen ifjúsági segélyszolgálat, lelki segélyszolgálatot, ilyesmit, nem tudta őket felhívni, mondom, és hol nézted? És erre mutatja a telefonkönyvet, hogy lelki segélyszolgálatok, és akkor ott volt a háttér telefonszáma. Majdnem elájultam, mert úgy hirtelen az volt eszem, hogy mióta lehet az ott, de ki a fészkesben olvas a telefonkönyv első oldalát, meg egyáltalán telefonkönyvet nem olvasgatjuk. Na és akkor a gyereket elrendeztem, és aztán kerítettem időt, hogy felhívjam azt a telefont, és kapcsolatba lépjek a háttérrel, és aztán onnantól kaptam. Akkor volt a Labrisznak ilyen hírlevele, azt is küldték, meg mások újságot megrendeltem, azt is küldték. Az ember elkezd öregedni, egy idő után szinte mindegyé válik a nemi orientációja, mert a társadalom az öregekre úgy tekint, mint valami különálló fajra. Nektek mi a véleményetek az idős melegekről? Hogy nyomulnak. Gondoltam, amíg még nem néztem ezt a filmet ma este, ami nagyon-nagyon tetszett, és hát nem mondom, hogy megváltozott a véleményem, de az biztos, hogy egy új fénybe helyezte az idősekről alkotott véleményemet. Nagyon erős képe van a társadalomnak az idősekről is, ugyanúgy, ahogy a melegekről, és kötőába akar őket szorítani, és nem igazán fogadja el őket. Szerintem nagyon fontos az, hogy az idősek is tudjanak azonosulni a saját állapotukkal, és hogy megfelelően tudják kezelni ezt az éles stádiumot, ami egy teljesen természetes dolog, ugyanúgy akár a melegség. Azt vettem észre, hogy azok, akik azonosultak az öregséggel, sokkal boldogtalanabbnak érezték magukat, erőteljesebben élték meg a betegségeik negatív vonásait, azok, akik elhatárolódtak a saját korosztályuktól, megpróbáltak úgy viselkedni, mint akik nem öregek. És ez azért rettenetesen megrázó,
Mert nem az életkorunkat kell elutasítani, hanem pontosan az előítéleteket, a sztereotípiákat, tehát mindazokat, amiket a teljes életünk szocializációra ránk terhel. Ismerünk fiatalokat, akiknek nincs céljuk, ismerünk időseket, akiknek van céljuk. Azt gondolom, hogy ez sokkal inkább személyiségfüggő, és nem szabad engednünk, hogy a társadalmi sztereotípiák irányítsák az életünket, hanem igenis mindenki saját maga felelős azért, hogy hogyan él. Jelen pillanatban egy idős otthonban élek, és hát ott alszom, olvasok, számítógépezek, aztán eljárok, hogyha van valami ilyen program. Hát mostanság, hogy meg korán sötétedik, meg egyéb ilyesmi, meg mindig ijeszgetik az embert, hogy ilyenkor kimész az utcára, ja Istenem, ez fog lenni, az fog lenni, de hát most lehet csinálni, hát nem zárkózhat be az ember. Szerintetek mikortól mondható valakire az, hogy idős? Én, hogyha egy objektív határt meg kéne állapítanom, akkor talán 60 évet jelölném meg ennek. Nyilván nagyon sokan nem ezt gondolják, meg sokan már 30 éves korú emberre is azt mondják, hogy öreg, de azért szerintem rá is olyan 60 éves kortól mondható, hogy valaki öreg szerintem. Valaki valóban öregnek is néz ki, van, aki nagyon jól tartja magát, és nem mondanád még róla, hogy 60 éves, úgyhogy nyilván nem lehet ezt így korhoz kötni. WHO korbeosztása szerint 45 és 60 között középkorú, 60 és 75 között öregedő, 75 és 90 között öreg, és 90 fölött aggastyán. De ennél mondok egy olyanabbat, ami nekem egyébként jobban tetszik, hogy 4 életkorunk van. Az egyik az a kronológiai, tehát az a konkrét szám, a másik a biológiai, az, hogy fizikailag, testileg mennyire vagyunk egészségesek. A harmadik a szociológiai, amiről már az előbb is beszéltem, hogy a társadalom hány évesnek tart és kezel minket, és végül a legfontosabb pedig a pszichológiai életkor, hogy mennyinek érzem magam. Amíg az ember fiatal, addig könnyen elrontja azt, ami lehetne jó. És hát én fiatalkom is azt hittem, hogy na hát majd kialakul valami, és milyen jó lesz. De hát életkoriban nem volt olyan könnyű ismerkedni, szóval abszolút véletlenszerű volt egymásra bukkanás, és ha az ember azt elrontotta, vagy a másik rontotta el, mindegy, akkor hosszú sivatagnak nézett elébe. Online társkereső portáloknál ugye azt hallottam, hogy mondjuk az átlag, tehát ugye be lehet állítani a kort, hogy mi között keres az ember, és hogy mondjuk meleg férfiaknál ez a 35 fölött már nagyon nehéz. Ha valakinek fiatalabb korában vagy középkorú életszakaszában nem alakul ki egy stabil párkapcsolata, akkor utána már nagyon nehéz kialakítani. Addig, ameddig egyébként az időskori szerelemre a társadalom megvetéssel tekint, és az időskori szexualitásra, addig ezek a tabuk nagyon erősen működnek. Hát a saját időskoromra egyrészt azzal készülök, hogy próbálom magamat karban tartani, tehát rendszeresen sportolok, és ezt úgy tervezem, hogy életem végéig fogok. Aztán nagyon egészségesen eszek, vegetariánus vagyok, azon belül is, én nem eszek fehér lisztet, meg cukrot, meg ilyeneket, és spórolok pénzt az időskoromra. És ti hogy készültök egyébként az öregkorotokra? Alkalmazkodni kell az adott helyzethez, mindig meg kell maradni tudatos kultúrembernek, vagy nem tudom, hogy mondjam, és hát ki kell tartani az elveink mellett, meg úgy kell élni, ahogy szeretnénk, meg ahogy helyesnek tartjuk, és utána minden jön magától. Szerintem felesleges még ezen foglalkozni 21-22 évesen, hogy milyen lesz öregnek lenni. Az fontos, hogy empatikusak legyünk, támogatóak legyünk, megértsük, hogy ez egy természetes állapot, de nem gondolom, hogy erre nekünk ezen vagy olyan sokat kéne még gondolkodni, mert túl sok az ismeretlen faktor még ebben a képletben. Hát mondjuk nagyapaként, és persze családi körben. Aztán nem feltétlenül kell, hogy ott üljenek körülöttem az unokáim, de ha meglátogatnak, vagy a gyermekeim, az szép lenne. Én is családban szeretnék megöregedni azért alapvetően. És ti hány évesek vagytok? 21. Én is 21, 5 nap különbséggel, de ő az idősebb. Én vagyok a legöregebb leszbikus a világon.